Sziasztok! A mai videóban folytatódik az andalusz kalandunk. Elmegyünk ma Marbellába, utána pedig Rondába. Gyertek velünk ti! Imagino tus labios, pero en otra mujer. Por más que quiera la distancia no se acaba. Először viszont itt van egy outlet most Malaga közelébe, úgyhogy gondoltuk, hogy benézzünk, nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy milyen árak vannak, hogy vajon itt is annyiért megkapunk mondjuk egy Ralph Lauren vagy egy Tommy Hilfiger pólót, mint Amerikában. Mindjárt meglátjuk. Először körülnéztünk a Nike-ba, hát nem voltak olyan jók az árak, Amerikában sokkal jobbak voltak. A cipőt, amit most a képen láttok, azt vettünk neked kint, ugye, $45, itt meg az egyik szín az 64 euró volt, a másik az pedig 83 vagy 84. 84 volt mind a kettő. Mondjuk még AliExpress üzletet se láttam soha sehol. Itt az is van. Így, de szép volt. Szép szállat könyvettem. Kaja szekció. És itt is van Popeyes, ez a louisianai csirkés. Igen, hú, egyik az nap nagyon jó. kipróbáltuk, imádjuk ezt. Louisiana Kitchen. Na, már itt is elterjedt, meg melyiket láttuk még? A Carl's Jr. A Carl's Jr. amerikai burgerezőt is láttuk már. In and Azt Out is próbáltuk. jöhet. Aha, az is jöhetne. Itt van, amiről beszéltünk. Aha, nézd csak. Amerikai szemét, úgymond. De mi szeretjük, néha-néha jó azért bekapdosni, nem? Igen. Ez is kaliforniai. Igen, és hogyha nem láttátok azt a videónkat, amikor megkóstoltuk az amerikai szemeteket, akkor nézzétek meg. Itt van a mi szekciónk. Nagyon szeretünk a babaruhák között válogatni. Itt is. Mennyi a 38. babaruha? 38. Akkor ez annyi, mint Amerikában. Ez jó áron van itt. Utána mutassuk majd meg a felnőtteket, mert nyilván nem ilyen babaruhát. Na, és mi a következtetés? Hát bent voltunk 5 üzletben, és nagyjából ugyanolyan árak voltak, mint Amerikában, mikor ott nincs akció. Azonban, amikor ott akció van, ilyen 70-80%-os kisöprés, na akkor ez az ár nyomába se ér. Ugye mondtuk, hogy $12 vettünk ott még pólót, 45-ért cipőt, meg ilyenekért. Na most itt ahhoz képest drágább. De nyilván az ember azért nem megy el Amerikába, hogy vásároljon az outletba. Ott van egy hely, ők megjöttek, állj oda és te is mutogass, hát ha adnak neked egy 2 euróst. Az jó. Egyébként, gyere, mert elütnek. Egyébként megérkeztünk Marbellába, ami egy spanyol üdülőváros, egy luxus üdülőváros, és itt vagyunk a Costa del Sol régióban, a napfény tengerpartján, és most meg fogjuk akkor nézni ezt a kisvárost. Marbella területe már az ókor óta lakott volt, jelentős vizigót, római és mór hatásokkal, körülbelül 1711-től az 1450-es évekig. Egyébként a Marbella az azt jelenti magyarul, hogy szép tenger. Az előbb beszéltél a vizigótokról, őróluk még eddig nem volt szó az utunk folyamán. Kik ők? Őket úgy kell elképzelni, mint a lakóautósokat, hogy elindultak Skandináviából, és akkor megtetszett nekik itt ez a Portugál, meg ez a Dél-Spanyolország, és akkor úgy gondolták, hogy ők itt maradnak és letelepednek. De miért pont itt maradtak? Miért nem mentek mondjuk Dél-Franciaországba, vagy maradtak mondjuk Hollandia területén? Hát már megtetszett nekik az itteni hangulat, a tengerpart, a finom ételek, meg hát minden, amit ez a rész nyújtani tudott. I just wanna be 18 again. What's gonna weigh you down when all you do is hang out with your friends? I just wanna feel 18 again. Why'd it have to change?
És milyen szép, hogy a házakra felfuttatták ezeket a szép virágokat. Igen, most megyünk a Narancstérre. Kíváncsi vagyok, hogy mennyi narancs lesz a fákon. Ez tényleg egy tipikus luxus üdülőváros. Itt az óvárosban most sétálgatunk, rengeteg ilyen étterem van, tapaszozóhely, és kint állnak a pincérek, és csalogatnak befele minket is folyamatosan. Nagyon sok gazdag él itt a környéken amúgy, van külön villanegyedük, van egy rész a Puerto Banús, ott rengeteg luxus jakt parkol a kikötőben. Azt is lehet, hogy ha belefér az időnkbe, akkor majd megnézzük. Itt churros csiga van, de valahogy most én nem bírok ilyen édeset enni. Most én se. Ez itt pedig a Narancstér. És hát mik lehetnek ezek a fák szerinted? Valószínűleg narancsok. Ez a helyieknek a központi tere találkozó helye. Itt is, mint mindenhol máshol itt az óvárosban. Rengeteg étterem van és bár. És itt középen pedig egy Juan Carlosnak a mellszobra. Carloska. És annyi gazdag él itt, és annyi luxus szálloda található Marbellában és környékén, hogy legalább 5-18 lyukas golfpálya is van itt a környéken, hogy a gazdagok tudjanak játszani, illetve az érdeklődők meg tudják tanulni és kiélhessék a vágyaikat. Tudod, mennyi egy gömböt fagyi? Na mennyi? Tippelj. 3. 3,80. Úristen! Az kicsit sok, nem? Egy Egy gombóc vagy. Jesszusom. Nézd, milyen szép kis sétány. Itt erre fogunk lefele menni. És tudod, hogy hova fogunk most menni? Ahol Salvador Dalinak a szobrai vannak kiállítva, az Avenida del Mar. Could somebody wake me up? I don't wanna be here and let the world pass me by. Yeah. I just see your face. Ez nagyon szép ez a park. Úristen, nézzétek meg, hogy ki vannak rakva ezek a padok. De jól néz ki. Ráülsz, és hűvös, és annyira jó. Marha jó. Tetszik nagyon. 'Cause I just wanna see the light. I'm so sick of waiting. És hogyha már itt vagyunk, akkor tudtad, hogy Dali nem csak a műveiről, hanem az öltözködéséről és a bajszáról is híres volt? Igen, és ha jól tudom, akkor ő volt egy művész a sok közül, aki zseninek tartotta magát. És voltak festményei, ezen kívül akkor pop kultúrára is, a divat kultúrára is hatással volt. Filmeket is rendezett, és képzeljétek el, még a saját múzeumát is ő tervezte meg. Hiába, hát ő zseni volt. És akkor most, hogy körbesétáltuk Marbellát, egy 1 óra 15 perces út vár ránk, hiszen megyünk tovább Rondába. Dime, ¿cuántas veces me volviste demente? Ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Te quiero, baby, hasta que nazca el sol, hasta que nazca el sol. Oh, oh, te quiero. Dime, baby, ahora sin ti estoy tan solo, no es fácil. Találtunk most itt rögtön a belvárosban egy ronda nagy helyet, úgyhogy itt hagyjuk a kicsikénket, és megmutatjuk nektek ezt a gyönyörű szép várost. Hosszú, szerpentines, kaptatós, hegyes, mindenes úton jöttünk fel. Körülbelül 1 óra 10 percet utaztunk, és folyamatosan csak felfele jöttünk a tengerszintről. Körülbelül 1500 méter volt a legmagasabb pontja. Képzeld el, hogy ezt a várost 2 részre bontotta egy szakadék, viszont egyesítették egy híddal.
Tényleg? Igen, és azt nézzük meg most. Hú, én nagyon szeretném már látni. Hú, de micsoda kilátás van itt. Igen, és itt ezen a részen megnézhetjük, hogy a hegyre épült rá az egész város. És hogy mekkora mélység van itt. Szinte hihetetlen, de Ronda már az ókorban is lakott település volt. Laktak itt először a rómaiak, majd a vizigótok, utána pedig a mórok. Aztán 1485-ben, 2 évvel a Gibralfáró erőd visszahódítása után Ferdinánd és Izabella királyné visszafoglalta Rondát. Aztán itt is voltak ám betyárok, akik a 18. és 19. században tevékenykedtek itt. Ők voltak a bandolérosok, akik megbújtak a hegyek között, a dombok között, és a gazdagokat kifosztották. Ők voltak Spanyolországban akkor a Robin Hoodok, akik megmentették a szegényeket, a gazdagoktól elvett pénzt odaadták nekik, és ők a mai napig itt maradtak a kultúrában, mint a nép hősei. Ez pedig itt a spanyol Bikaviadal arénáknak a jó édes atya, amit 1785-ben építettek ide Ronda belvárosába, és itt belül bemutatják egy múzeumon keresztül is a bikaviadaloknak a történetét, hogy miért is alakultak ki, hogy alakultak ki, és bikaviadalt is lehet nézni az azt érdeklődőknek. A bikaviadal ugye lényegében, aki esetleg nem tudná, az egy ilyen spanyol esemény, ahol a matador bemutatja az ügyességét, a bátorságát, a rátermettségét egy bikával szembe, hogy ő milyen ügyes, hogy tudja megoldani a különböző helyzeteket. Egy ilyen bikaviadal több szakaszból is áll, ahol különböző módszerekkel próbálják a bikát kifárasztani, aztán a legutolsó szakaszban leölik a bikát, és hogyha a matadornak szerencséje van, és ügyesként ítélik meg, akkor a fülét és a farkát is megkapja a bikának. Azt viszont tudnotok kell, hogy egy ilyen bikaviadal a mai napig vitatott az egész világon, és mi sem szeretnénk ilyen bikaviadalon részt venni, bár Texasban voltunk bikarodeón, egy családbarát bikarodeón, de egy ilyen ölős, ahol több bikát leölnek, ölős ceremóniára valahogy nem vágyunk, és nekünk az inger küszöbünket az meghaladja. Viszont a spanyol kultúrának ez fontos része, de ők is másképp szocializálódtak, és mi is. Egy bikarodeónak van értelme, mert ugye ott a cowboy megmutatja, hogy üli meg a bikát, meg hogy fogja be a bikát, ugye, ezeket a lasszó mozdulatokat, na de ennek mi értelme van szerinted, meg hogy terjedt el, azt tudod? Azt a kérdést teszitek fel, hogy terjedt el a bikaviadal, vagy hogyan alakult ki, akkor egészen az ókori római időkig kell visszatekintenünk, hiszen akkor is már a gladiátorok vadállatokkal mérkőztek meg, és tettek bátorságpróbát az arénákban. És aztán a spanyolok a középkori Spanyolországban ezeket a hagyományokat hozták tulajdonképpen tovább, ugye? Hát nagyon sokszor beszéltünk már a spanyoloknak a történelméről, hogy az ókori rómaiak is például Rondát lakták. És aztán így, ahogy múltak az idők, ugye úgy a kultúra folyamatosan így beleivódott az ő kultúrájukba, így átvették a szokásokat az évszázadok során, és kialakult a mai modern bikaviadal. És van olyan is, hogy a bika életben marad, mert ugye jó lenne egy ilyen happy end is. Biztos, hogy szokott ilyen lenni. Én azt gondolom, hogy igen, hogyha a bika hősiesen küzd a matador ellen, és a matador nem elég ügyes, akkor én biztos vagyok benne, hogy van rá lehetőség, hogy életben hagyják. Ez a Lídia fajta, Lídia bikának hívják, ezt itt Spanyolországban kifejezetten bikaviadalokhoz tenyésztenek, hiszen sokkal jobb az állóképessége, sokkal fürgébb, és sokkal vadabb is. Oda nézd, micsoda szakadék van itt. Az igen. Átjöttünk a Tahoe nevű szakadékon, több mint 100 méter magasságban megy át a híd. Az évezredek során a lent folyó kis folyócska alakította ki ezt a szakadékot, ezt a szurdokot ide lentre. Hogyha ezt a hidat látjátok valamilyen képeslapon, akkor erről felismerhetitek Rondát.
ez a jelképe a városnak. 1793-ban épült, 8 évvel a másik oldalon található Bicca-Viadal Aréna után. Ez a híd pedig, amin átjöttünk, a Ponte Nuovo, azaz az új híd. És ez a fa is tele van narancsa. Oda néz. Nagyon sok van rajta. Most az arab fürdőket szeretném megnézni, hiszen azok is már tök régóta itt vannak. Egy kicsit kijjebb jöttünk, és ez már így le van pusztulva. Ez egy templomnak néz ki. És ezen is hogy látszik, hogy csempészve volt a fala neki. Igaz? Itt meg csörgödözik a kútból a víz. Na gyerünk, nézzük meg azokat a fürdőket. Itt van, lent is van egy, nézd. Tényleg. Itt vannak bent a kertben. Hú, de szépek. Mindjárt fújni fog rád. Fú. Hogy figyel onnan fentről. Nézd, milyen fura fejük van azoknak a szobroknak. Igen, csinálj úgy. Így csinál, hogy így. Nézd meg. Van lent az arab fürdő. Az a lényeg, hogy így ezen az úton kell lemenni, és akkor ott van. És mi az az arab fürdő amúgy? Ezek a 13.-14. században épültek, és az akkori arab fürdőkultúrát testesítették meg. Az volt a lényege ezeknek az arab fürdőknek, hogy 3 különböző fürdőhelység található például ebben a rondai fürdőben. Volt egy hideg, egy langyos és egy meleg fürdőhelység, és itt végezhették a különböző fürdőszeánszokat az ide látogatók. Mondjad! Tetszik a város? Nagyon, aha. Egyáltalán nem ronda. But I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it. Yeah, 'cause no one knows if we're just jumping out the window, try to cling on to it. You got me holding on to something I know it can burn me down, but I don't care about it, 'cause I got you close and kinda hoping that one day we'll get the rhythm of it. Azért, ahogy azt is elmondtuk, hogy voltak rossz utak itt Dél-Spanyolországban, ugye azt is el szeretném most mondani, hogy azért vannak nagyon jó utak is, ahogy Marbellából elindultunk felfele Ronda felé, végig jó volt az út, most ahogy Rondából megyünk le Gibraltár irányába, ez a hegyi út is nagyon jó, igen. És korrektül az útburkolati jelek, meg minden fel van festve, úgyhogy le a kalappal. Igen, úgyhogy szerintem jobb is, hogy nem az autópályán jöttünk, mert így sokkal szebb. Én nem bánom azt, hogy most egy fél órával hosszabb az út, de legalább tényleg ilyen tájon megyünk. Algeciresben vagyunk. És ott van a hotel. Ez elég furcsa település, nem? Ki van halva, meg furcsa. Meg elvezetett minket a GPS, majdnem átmentünk az arabokhoz. Adott egy jobb szobát nekünk. Fedezzük fel, hogy akkor ez miben másabb. Egy kicsit nagyobb, meg az ágy is nagyobb. Nézzük a fürdőt. Nagy king size. Ez egy ilyen üvegajtó, szokásos. Amit utálok, mindig ráterítek valamit. Akkor tetszik ez a szoba nekem igazán, hogyha van mormonok könyve. És van. Ott a mormonok könyve. Na figyelj ide, majdnem oda mentünk át. oda és ezzel a darúval majdnem rátettek rögtön a hajóra. Megint is szól. Olyan furán nyílik ez a sörös doboz. Hallod? Mindig valaki elkezd beszélni. Éjszakát. Sziasztok, holnap találkozunk. Srácok, köszönjük, hogy velünk tartottatok ebben a videóban is. Ma már egy újabb nap van. Tovább az irányunk Cádiz és Sevilla, de lesznek még köztes megállók, és most teletankoljuk a kocsit, mert már nagyon éhes volt. 1,69 a benzin jelenleg itt délen, és reméljük, hogy egy gyönyörű szép utazás vár ránk, de ti ezt majd csak a következő videóban fogjátok látni. Ha tetszett, akkor lájkoljatok, ugye ne felejtsétek el, hogy kommentálni is kell, és iratkozzatok fel, valamint a csengőt is nyomjátok meg, hogyha szeretnétek értesülni a kalandjainkról.
találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Ciao, ciao! We went head first into the wave.